Már csináld! Ricsi, csináld! Ó, ott lent van! Ó, öcsém, te hülyék vagyok, oda kell nekünk lemenni, Krisztó! Az csak hangszarról, jó! Milyen hangos? Ez hangos volt. Érzem, lő, Krisztóf, érzed? Rákatjuk a szíveteket! Mi a? Mi? Ezt kell kezdeni nekem, nem? Szeretném ezt a illatot. Nem is ide kell nekünk jönni. Ezt mondtam, Krisztóf! Ezt mondom. Hova? Jaj! Csajcsé! Ennyi! 11, 10, 9, ignition sequence. Mindjárt, most! 3, 2, 1, 0. Jaj, olyan füst van, öcsém!
Allahu Akbar. Nem akartam. Jó hangos. Using the service propulsion system now. Altitude is 100 miles, downrange 883 miles. Outboard engine cut off. And ignition. Ó, de jó illat is tettem. Thrust is go, 11. Velocity 23,128 feet per second. Downrange 1,000 miles, altitude 101 miles. Nézd, szépen, hiszen milyen füst van. Fú, de füst van, more. Mi? Nekem nem. Sem ez. Ez nagy lesz. Mondtam. Lövás kártya van benne azért. Nem. Én is a hangtól, a füsttől részt mindenhova kisztam. Nem láttam. Ez nagy lesz. Jaj, ezt szeretem, öcsém. Jó Istenkém. Ne félj be a kamerába. Ilyen jöjjetek, more. Most van a piros lőni. Most. Ott lent jó, more, innen semmit nem láttam, és semmit nem érünk vele.